Sziasztok, én nem Szimáté 2005 vagyok, és ez itt a Mester MC. Most pedig egy kicsikét Skype PvP-zünk. Mondjuk menjünk föl a Skype PvP 2-re. Mi van már? Nem lehet kinyitni a chestet. Oké. Itt valami nem jó. Nem mindegy. Akkor keresünk másikat. Legyen. Ez jó lesz. Este van. Most nincsenek szerencsére sokan. Tele vagyunk kőkarddal, oké. Mondjuk legyen egy... elég egy. Szerintem nem kéne elmenni. Dobáljad már az XP, gyerünk. Mindegy. Arany. Nem tudom is, hogy merre menjünk. Nem erre. Ez így nem jó. Így valahogy jó lesz. Lag a bandika miatt. Kiütöttek egy ablakot. Nézzük valami érdekes itt fent. Sokszor fogok leesni, mert nem ugrálok annyira jól, és laggol is. Megöltek. Nem ültek meg, csak leültek. Én ezt használom. Megmarad a cucc, és akkor mindenki jól jár. Fú. Meg jó, hogy nem ütöttek meg azok a fullszettesek. Csak festett. Na, hogyha már van egy kicsi nyílunk, akkor lövöldözzünk. Kit. Hulakába díjak. Így. Gyert más. Alma, dinnye, minden van itt. Ezzel nem lehet semmit se. Kéne egy barátot. Ki van itt? Ó! Ez itt jól sikerült. Na, ez a gyerek. Nem tud itt van, vagy mi van vele. Na, hagyjuk rá. Júj, fullszettes, menjünk arrébb. Mondjuk menjünk erre. Na. Gyerünk, fuss. Fuss az életedért. Bőrzubony. Fölmegyünk ennek a várnak a tetejére, és onnan lövöldözünk. Jaj, le ne essünk ebbe a nagy lagba. Úgy.
Nem sokkal múlott. Nem igaz, nem bírok átugrani. Júj. Ah. Mindegy. Menjünk magasabbra. Ebbe én már belefáradtam. Meddig laggol ez még? Végre eljutottunk ide. Ennyi már bőven elég lesz. És most lövöldözzünk. Csak kire. Nincs erre valaki. Valaki valamilyen őrület. Júj. Hú, ez nem sokon múlott. Na. Nincsenek valami sokan. Na, ott van. Foszettes. Rövid. Innen nem olyan jól lőni. Nincs kire. Na most már van. Nem sokan múlott. Ez már elég. Persze, mennyibe te is a társadhoz. Nekem most milyen szigeten vagyok. Ne! Mi maradjon megfakad. Fakad, kőkard. Gyorsan, még nem jönnek ide a full szettesek, addig rohanjunk. Ez nem igaz. Én most már többet nem csalok, leesek, kész. Ja, hogy itt vannak. Fogadjunk, hogy meg őt, ha ezt csinálom. Menjünk erre. Ugráljunk egy kicsit. Na, gyerünk. Jaj, lőnek. Á, segítség, segítség. Ó, ezen a hülye szigeten vagyunk. Nem, azt úgy utálom. Mondjuk van aranykard, de nem baj. Még hülye. Jégkőkard is vesz, nem is tudtam. Erre jöttem rá. Majd máskor megmutatom azt a mentést, amikor ezt meg tudtam csinálni gyémánt karddal. Na, az durva.